Nemrég hallottam egy ismert embert, aki arról beszélt, hogy eddig a múlttal foglalkoztunk, de innentől kezdve majd csak a jövőre figyelünk. És azt építjük, illetve, hogy egységre törekszünk. Ez meglepően hangzik, hiszen hiába törekszünk az egységre, amíg a kettősség világában lépkedünk. A jövőt mindig a múlthoz képest tervezzük. Próbáljuk másként megvalósítani, de mindaddig, amíg próbálkozunk, addig sokszor csak hitegetjük önmagunkat. A legtöbben így tartják fenn persze annak a látszatát, hogy ők tesznek azért, hogy valami jobb legyen. Amíg az idővonalán a múlthoz képest a jövőt próbáljuk formálni, gyakorlatilag mindeddig a kettősség, a dualitás világában mozgunk. Az elménkben lévő folyamatot tervezzük megvalósítani. De hogyan is építhetnénk a jövőt a jelenben? Természetesen jó az, hogy ha van egy irány az adott fizikai szinten, de mindaddig, amíg törekszünk, próbálkozunk, akarunk és erőködünk, addig kiragadtuk az egységből azt, amit el akarunk érni azzal szemben, amit viszont elkerülni szeretnénk. Amikor nem csak próbálkozunk, hanem igazán cselekszünk, olyankor teljes mértékben veszünk részt az eseményekben. A próbálkozás a gyakorlati szinten nem egy tevékenység, bár az agyunk olyankor folytatott aktivitást annak tudja be. A próbálkozás egy jövőbe kivetített elképzelésnek a megkérdőjelezésén alapuló önhitegetés. Na még egyszer. A próbálkozás egy jövőbe vetített elképzelésnek a megkérdőjelezésén alapuló önhitegetés, amelyben gyakorlatilag félünk meglépni azt, amit kell, és teljes erőbedobással részt venni. Ezért teszünk úgy, mintha azon lennénk, hogy megvalósítsunk valamit, de valójában többnyire csak agyalunk, fontolgatunk, belekezdünk a dolgokba, általában folytatás nélkül, vagy csak felületesen, közben pedig állandó jelleggel megkérdőjelezzük az eredményt. És energiánk nagy részét arra az eshetőségre tartogatjuk, hogy túléljük azt, ami valószínűleg be is fog következni, hogy nem sikerül az, amiben igazából nem is veszünk részt a teljes szívünkkel. Amikor valamit megpróbálunk elérni, többnyire csupán becsapjuk magunkat. Majd miután látszólag rengeteg energiát fektettünk az éppen hogy csakba, vagy a sok-sok semmibe, utána meglepődten bizonygatjuk a világnak, meg ugye önmagunknak is, hogy mi mennyit tettünk érte, de hát hiába, mert nem sikerült. És ismét kételkedünk, hogy a következő ilyen majd vajon sikerülhet-e, és így még többen kételkedés rabjává válunk. És úgy érezzük, hogy hiányzik a magabiztosságunk, majd azon mesterkedünk nagy igyekezettel, hogy illetve visszaszerezzük azt. Az elme rabságában így végtelen kínszenvedésre ítéljük magunkat. Mindig lesznek persze újabb félelmek, újabb vágyak és újabb szenvedés is így. Pedig amikor önmagunk teljes tudatában vagyunk, nem különül el sem a magabiztosság, sem a kételkedés. Természetesen vagyunk részese a pillanatnak. A hősök sem érzik magukat bátornak. Szemükben olyankor az, amit tesznek, a lehető legtermészetesebb, amit csak tehetnek. Úgy, mint ahogyan az anyaoroszlán is teszi. A valódi magabiztosság nem a gyávasághoz és a gyengeséghez képest létezik. A kettősségen túli teljességet képviseli. Maga a szó, hogy magabiztosság, arra a biztosságra, arra a bizonyosságra utal, aki valójában önmagad vagy, aki a körülményektől függetlenül biztos vagy, és biztosan vagy, már most. Az önkételkedés pedig az önmagaddal kapcsolatos minden jellegű kételkedésre utal. Arra, hogy képes vagy-e valamire, hogy vajon mennyire vagy, illetve mennyire lehetnél eredményes, vagy éppen szerethető. Amikor kételkedsz önmagadban, olyankor kételkedsz abban, hogy vajon eléred-e a céljaidat, kételkedsz, hogy vajon befogadnak-e ott, ahová szeretnél tartozni, kételkedsz, hogy vajon a világ úgy reagál-e rád, ahogyan ezt te szeretnéd. De gyakorlatilag időnként még abban is kételkedsz, hogy mit szeretnél. Keresed azt, hogy vajon ki vagy. Kételkedsz önmagad személyazonosságában, pedig hát ez döbbenetes, hiszen mindenfélével foglalkozol, ami külvilágban létezik, de azt, aki éli az életedet, még mindig nem ismered igazán. És ezért fontos számodra, hogy mindig legyen egy pozitív visszacsatolás a külvilágból, hogy kedvesek, hogy elismerőek legyenek irányodba,
hogy megdicsérjék azt, ahogyan kinézel, amit van, illetve amit elértél. Hogy egy közelebbi rávilágítást kaphass önmagadra, és hogy megerősítést kaphass azokban az elképzelésekben, amelyeket fontosnak tartasz, amiket kedvesnek találsz, illetve amely ideológiákkal egyetértesz. De milyen bizalommal próbálkozol elérni célodat, miközben saját magadat sem ismered igazán? Miközben saját magadban is kételkedsz? Folyamatosan formálod az önmagadról alkotott elképzeléseket, erről újra meg újra bizonyosságot akarsz nyerni a tudatalatti szintjén, szinte teszteled magadat. De mindez csak az elméd játéka. És ahogy a külvilág formálásával, az abban elért sikerek és kudarcok által nem kapsz választ arra a kérdésre, hogy ki vagy te, csupán külső jelzőket nyerhetsz, mindig csak átmeneti és formális válaszokat kapsz. De belül a kérdés továbbra is nyitva marad, és újabb próbálkozásokra serkent. A jövő formálása pedig csodálatos elképzelés. Mégis lehetetlen megvalósítani. Ugyanis bármit teszel, sohasem a jövőt formálod, mindig a jelennek vagy a része. A boldogság elérése soha nem valósul meg a jövőben. Mindig csak itt és most vagy boldog, vagy pedig nem. A naptár összes oldalán jelen vagy ezen a napon, itt és most. Mindig csak a mostban veszel részt. És ha még pontosak akarunk lenni, akkor azt láthatjuk, hogy az időtlenség táras terén játszol, hiszen soha nem tudod elhagyni ezt a pillanatot. És hát minél többet vagy tudatos önmagadra, annál nyilvánvalóbbá is válik ez. Ha figyelmedet a jövőről alkotott elképzelés helyett a jelen pillanatra irányítod, és ebben 100%-osan részt veszel, akkor az eredményt, amit a jövőtől várnál, már most itt tapasztalhatod. Nem egy cél elérésének a pillanatára várva, hanem a folyamat részeseként, amint már önmagában is teljes. Az éppeni állapot is már önmagában teljes. Hiszen még mindig itt vagy, és még mindig egyben van a világ. Tehát, amikor a pillanatra figyelsz, közben rálátásod lehet a teljesre, érzékelheted, hogy hol tart a folyamat, és nem kell, hogy a jövő gondolata vegye el a figyelmedet. Már most élvezheted azt, ami van. A teljességet te magad is tapasztalhatod minden pillanatban. Mikor és hogyan? A történés éppeni pillanatára hangolódva. Az egyik leghétköznapibb példa erre az, amikor étkezel. Egy falat étel elfogyasztása közben, amikor éppen habzsolás helyett megfigyeled azt, hogy milyen íze van az ételnek, azt az ízt érzékeled, amelyik falatot éppen rágod, vagy aminek éppen érzed az illatát, amelyiknek éppen hallod a fogait között a roppanását, nem pedig a 3 másodperccel későbbieket érzékeled. Vagy amikor zenét hallgatsz. Zenehallgatás közben mindig azokat a hangokat, mindig azt a dallamot hallod, ami éppen elhangzik. Nem az utolsó hangok, nem a záró akkord meghallgatására törekszel, igaz? Nem az lenne a furcsa, hogyha megpróbálnál a még nem megtörténtre figyelni, amiről nem sok fogalmad van, hogy pontosan milyen lesz. És bár minden ütem a felé tart, ami éppen elhangzik, ami majd a vége lesz, mégis arra hangolódsz, ami itt és most van. Próbálkozás nélkül, anélkül, hogy meghallani akarnád a végét. Igazából ez még csak nem is ráhangolódás. Ez csak a hallgatás, az ízelés, maga a cselekvés. Amikor természetes módon veszel részt a történésekben, és vagy tudatában annak, ami történik, nincs szükség különleges erőfeszítésekre, nincs szükség próbálkozásra, bizakodásra, kételkedésre, sem jövőkép kivetítésre, bevonzani akarásra, pozitív megfogalmazásokra sem gyakorlatokra, sem megerősítésekre. És most persze lehet, hogy egy halom technika és módszerre eszedbe jutott, ami mégis annak érdekében végzel, hogy álmaid valóra váljanak, hogy a jelen pillanatát éld, és hogy boldog légy. Lehetséges, hogy ez most teljesen ellentmond mindannak, amit korábban hallottál, és amiről eddig meg voltál győződve. Pedig ezek a gyakorlatok és technikák mind csak késleltetik az önmagadnak tudatában levést. Hiszen egy elképzelt, kivetített dologra figyelsz a valóság helyett. Ez mind pedig csak próbálkozás. Tehát itt a következő kérdés. Csak nem próbálkozással töltötted eddig életed nagy részét. A próbálkozás mondjuk egy nagyon jó eszköz is tud lenni, hogyha megfigyeled.
A tevés és a nem tevés közötti különbséget mutatja meg. Nem a próbálkozás látszólagos elfoglaltságairól van most itt szó, hanem tehát nem az, amikor nagyon-nagyon benne vagy az erőkedésben, hiszen egész napokat el tudsz tölteni úgy, hogy folyamatosan el vagy foglalva reggeltől estig, hanem arról van szó, amikor tudatában vagy annak, hogy itt van a helyed, hogy a pillanat már most is teljes, és hogy léted nem az eredményektől függ, hiszen az eredmények előtt, közben és után is létezel. És hát mosolyogni is mindig lehet. Az érzelmi kielégülés pedig, ami miatt próbálkozol folyamatosan, amire vágysz az eredmények elérésével egy időben, soha nem fog a jövőben megvalósulni, és mindig csak átmeneti marad. Hiszen mindig csak itt, és mindig csak most vagy. Csak a mostban lehet örülni annak, ami van. Ahhoz, hogy a most mosolyogj egyet, nem kell semmilyen felkészülés, és semmilyen próbálkozás. A mosoly a fájdalom és az extázis, meg a nyugalom közben is ugyanaz. A mosoly te magad vagy, sőt, a mosoly nem is egy folyamat. Előkészítés és próbálkozások nélkül létezik, és örömteli, könnyed és a legtermészetesebb. Hiszen belőled fakad, csak érzékeld. A mosoly te magad vagy ilyenkor. Mit kell egy ilyen egyszerű, természetes állapot megtapasztalásához, bárminek is az elérésén próbálkozni?